Köszöntöm Önöket! Én Gombos László vagyok. Önök a Szakmaiság és Demokrácia Pártjának, az egészségügyi csoportjának az előkészítő ülését láthatják. A pártunkat nemrég bejegyezte a bíróság egy pár héttel ezelőtt, úgyhogy most már hivatalossá vált a dolog. És ugye az lett a nevünk, hogy Szakmaiság és Demokrácia Pártja. Mivel a párt megalakulása után azonnal megkeresett egy egészségügyi szakember, aki mondta, hogy ő eszközbeszállítással is foglalkozik az egészségügyben, régebben orvos volt, úgyhogy vele áttárgyalva az egészségügyi részt számos olyan kérdést is meg tudtunk válaszolni közösen, amit már a pártunknak volt egy előkészítő ülése az egészségüggyel kapcsolatban, ez egy 6 részes sorozat volt, amit feltöltöttem, és hát ez ennek a folytatása, a kérdésekre adott válaszok, amikre addig nem tudtuk megadni a kérdést, de hogyha nem tudtuk megadni a választ, de hogyha nem látták azt a 6 adást, akkor is érthető lesz szerintem ez a műsor. Csak hát ilyen értelemszerűen ez nem az egészségügy teljes reformja, hanem annak a kiegészítése ez a adás most már. Úgyhogy kezdjük is a dolgot. A mai témáink az egynapos műtétek, egészségügyi robotok, az OEP ösztönzők, fertőzésveszély és a zöld energia az egészségügy témakörében. Ezekben az EU témakörökben haladtunk előre, és ráadásul elég jelentősen, igazából most már majdnem minden kérdésre megvan a válasz, ami felmerült az egészségügy reformjával kapcsolatban. Úgyhogy nézzük is a dolgot. Robotvásárlás. Tehát ez szerint az eszközbeszerzési szakember szerint ő azt mondja, hogy mi hoztunk be kórházi robotot az országba, egy embert kiváltott a műtőben a kórházi robot, Angliában kb. 100-200 helyen használják, nincs paraszolvencia, ha robot van bent a műtőben, akkor nyilván ugye a beteg nem ad pénzt. 5 millió forint volt csak a robotnak az ára, tehát nagyon olcsó, plusz 10 000 forint eldobható alkatrész műtétenként. És ugye küldött is róla egy képet, hogy így néz ki maga a gép a műtőben, használat közben, hogy az orvos egymagában, tehát a dolog lényeg az, hogy az orvos egymagában tud műteni ezzel a robottal, és nem kell hozzá kiegészítő személyzet, vagy csak egészen minimális. Ugye ez azért nagyon-nagyon fontos, mert az egészségügynek a túlterheltsége óriási. Tehát itt nem létszámcsökkentésről van szó, mi növeljük a létszámot, az ápolók, a műtőssegédek, a kórházi könyvelők és a takarítók létszámát. Ez azért fontos, mert összességében elegendő orvos van az egészségügyben, csak az orvos végzi az ápoló munkáját, meg a könyvelő munkáját, meg sok esetben akár a műtőssegéd munkáját is, az ápoló is azt csinálja, amihez nem ért, például ő a takarító, a könyvelő, a műtőssegéd, de ezek elkülönült szakmák, és igazából a kiegészítő személyzet az, ami hiányzik, és valójában az a legszebb ebben az egész dologban, hogy nem orvos hiány van, hanem kiegészítő személyzet hiány van, de abból nagyon súlyos a hiány. Erre reagál ugye a robotvásárlás. Az ápolók és műtőssegédek számát növelni kell, de nyilván lesz egy pont, amikor már nem talál az egészségügy több embert, az ilyen helyzetre jó a robotizáció és az orvosi kenőpénzek kiváltására szintén. Ez egy hasznos dolog. 5 millió forintba kerül egy olyan robot, amivel egy sebész egymagában tud műteni. Jó, és akkor már is mehetünk tovább a következő témánkra,
a fertőzés veszélyre. Külön figyelmet kell fordítani az egynapos műtétek esetén a cserélhető, eldobható kellékek folyamatos cseréjére, mert jelenleg erre nem figyelnek oda, és legfőképpen nem ad senki erre pénzt, és ez egy fertőzés veszélyes gyakorlat. És akkor nézzük ugye az egészségüggyel kapcsolatban, ugye az előző 6 műsorban volt róla szó, hogy lesz egy nagyon jelentős fizetésemelés az orvosoknak, legalább 200 000 forintos havi nettó fizetésemelése, az ápolóknak pedig havi nettó legalább 150 000 forintos fizetésemelés, vagy akár még több. És hát ugye ezzel kapcsolatban szintén az egészségügyi beszállítóval pontosítottuk a számolásokat, úgyhogy nézzük ennek a végeredményét. Zöld energia. A Délpesti Kórház költségvetési beszámolója alapján elérhetősége a költségvetési beszámolónak a videó alatt, majd megtalálják. Szóval évente a magyar egészségügy körülbelül 80 milliárd forint összeget költ rezsiszámlára. A 30 000 orvosnak 200 000 forint nettó fizetésemelést adunk, az 75 milliárd forint per év, ami plusz kiadás. Ezt fedezi a kórházak rezsiköltségének zöld energiás kiváltása, ugye ami az eddigi műsorsorozatban arról volt szó, hogy napelemeket és napkollektorokat szerelünk fel az egészségügyi intézmények tetejére, és a dolog lényege, hogy ezzel ugye levisszük a rezsiköltségeket nullára, és ezt megspórolják, ugye ebből kijön az orvosoknak a 200 000 forintos havi nettó fizetés emelése. Tehát, hogyha eddig valaki 200-at kapott, az ezek után 400-at fog. És hát ez már ugye elegendő ahhoz, hogy meg is tartsa a szakma a szakembereit, mert azért ez már azért elfogadható pénz. Jó, nyilván az angliai egészségüggyel ezzel mi mindig nem tudtuk felvenni a versenyt, de ezzel legalább meg tudnak élni Magyarországon, és ilyen kérdésben nem kell problémázni, majd hogy ezzel nem lesznek gondok. És akkor ugye most jön az ápolók része. Ez nagyon jó, de az ápolók számára ebből a tételből 5 milliárd marad, ugye a 80 milliárdos rezsiköltséget, hogyha kiváltottuk, akkor is az úgy nem lesz elegendő az ápolók fizetésemelésére. A megoldás: az új napelem parkokat nyitunk az egészségügy nevében. Az egészségügy számlájára íratjuk az onnan befolyó pénzt. Ezzel lehetőséget teremtünk az ápolók számára fejenként 150 000 forint havi nettó fizetésemelésre. Tehát ugye sok ápoló eddig jelen pillanatban nagyjából a havi 130-160 000 forintot keresett, tehát ezzel főleg a kezdőknek több mint a duplájára emeljük a fizetését. Ugye ez évente 126 milliárd forint, úgyhogy az egészségügy fejlesztésének a kiterjesztése valóban a környezetvédelem lesz, nem csak a tisztább levegő miatt, hanem az ápolókat és az orvosokat finanszírozó zöld energiás befektetések miatt. Továbbá évente, tehát ugye a dolog lényeg az, hogy az egészségügynek közel 100 000 alkalmazottja van, és ugye ennek a fizetésemelését úgy kell megoldani, ennek a létszám fizetésemelését, hogy az fenntartható legyen. És ugye a zöld energia, a rezsiszámla kiváltása, plusz azt, hogy napelemeket íratunk a kórházak nevére, amiket felszereltetünk az ország különböző részein. Ugye ez arra jó, hogy így a zöld energia, az ugye a napelem áramot termel, annak ugye van pénzügyi értéke, azt eladjuk az iparnak, ők felvásárolják, a lényeg az, hogy ez a pénz az egészségügy számlájára kerül, tehát az ő nevükben építettünk napelem parkokat, és ezen keresztül garantáljuk a fizetésemelést úgy, hogy ez a költségvetést, az állami költségvetést nem terheli meg úgy pluszban, hogy minden évben pluszba ki kell adni, hanem a napelem parkok megtermelik áramban, az behozza a pénzt, és ebből van fedezve az ő fizetésemelésük. És akkor beszéljünk az eszközökről, mert ugye volt arról szó, amit ugye az egészségügyi beszállító mondott, hogy egyszerűen
nincs pénz az egészségügynek cseréltetni azokat az eszközöket, amit kötelezően cserélni kellene, mert fogyóeszköz, és igazából nem is szabadna egynél többször használni, és mégis van, ahol nagyon sokszor használják. Szóval ezeknek a költségeknek a fedezését is ugyanilyen zöld energiás húzással oldjuk meg, mert ezzel lesz fenntartható a költségvetése az egészségügynek, és egyben egyébként a magyar államnak is. Szóval, évente pluszba 30 milliárd kellhet úgy nagyjából az előbb említett eldobható eszközök cseréjére, új ágyneműk, párnák, törölközők megvásárlására, hogy ne agyonmosott, szétszakadt lepedők legyenek, ne kelljen az egyszer használatos eszközöket 50-szer használni, stb. Ezt a 30 milliárdos pluszt ugyanúgy oldjuk meg, mint az ápolók fizetésének az emelését, tehát még több napelemparkot hozunk létre, és azokat is ráíratjuk az egészségügy nevére, tehát ezzel a napelemparkok bevétele is hozzájuk kerül. Annyit iratunk a nevükre, hogy ez évente 30 milliárdot hozzon nekik erre a célra, plusz 126 milliárdot az ápolók fizetésemelésére, és ebből fedezzük a plusz kiadásokat, tehát ugye összesen ugye 156 milliárd forint áram árát iratjuk az egészségügy nevére, és akkor ugye innentől kezdve ez garantálja a magas fizetéseket az egészségügyön belül, az orvosokét, az ápolókét, és ugye az eszközbeszerzését, mert hát igazából ez a három terület, ahol hiány van konkrétan az egészségügyben. Jó, és akkor jöhet a következő témánk, az OEP, vagy ugye azóta átnevezték NEAK pénzügyi ösztönzői, de OEP-ként, tehát Országos Egészségügyi Pénztárként közismertebb a dolog, úgyhogy fennhagytuk ezt a nevet. OEP NEAK pénzügyi ösztönzőit a valósághoz kell igazítani, ne a diagnosztizált betegségek számához igazítsák a finanszírozást, mert így mindenki nem létező betegségeket diagnosztizál papíron. Ráadásul a kamuból diagnosztizált betegségek az emberek zárójelentéseire kerülnek, és amikor újra orvoshoz mennek, akkor nem létező megelőző betegségek alapján gyógyítják őket. Az OEP NEAK pénzügyi ösztönzői az egynapos műtétek irányába kell hassanak, hogy csak kivételes esetben választanak klasszikus, szétvagdosós műtéti típust az orvosok, mert ugye az előző 6 részben ugye arról volt szó, hogy az egynapos műtétekre igyekszünk átállítani az egészségügyet, erre adunk nekik egyszeri plusz pénzt, hogy megvásárolhassák az összes szükséges eszközt, és ezen keresztül végre modernizálódjon a magyar egészségügy, ami felgyorsítja a gyógyulást, stb. És a lényeg az, hogy az OEP-nek, tehát az egészségügyi pénztárnak is ehhez kell igazodni a finanszírozás tekintetében, hogy ezt ösztönözzék minél erőteljesebben, és minél kevésbé a klasszikus, nagyvágásos dolgokat. Ugye az egynapos műtétnek például a lényege, hogy például egy ekkora vágást csinálnak, és ezen keresztül oldják meg a műtétet az eszközök segítségével. Addig ugye a klasszikus műtét meg fogja, és így szétvágja a beteget, és ugye hónapokig tart a gyógyulás. Ugye a 24 órás műtétnek, vagy más szóval egynapos műtétnek a lényege az, hogy a műtét kezdete után 24 órán belül már el is lehet hagyni a kórházat, mert az ember meggyógyult, és kész. Ugye értelemszerűen így csökken a kenőpénzek mértéke, és csökken a fertőzés veszély, javul az egészségügy általános helyzete, az emberek könnyebben meggyógyulnak, úgyhogy az egynapos műtétek az egészségügynek a jövője, és hát ugye ezt készítjük elő, meg azt kalkuláljuk ki, hogy egyébként ez nagyjából mennyibe fog kerülni, de úgy tűnik, hogy a kórház összevonás, egészségügyi létszámnövelés, személyzetnövelés, robotvásárlás és az egynapos műtétekre áttérés a zöld energiás beruházásokkal együtt nagyjából egy olyan 400 milliárd forintba fog kerülni.
vagyis hát olyan 400 és 600 milliárd forint közötti összegbe. Ezt hozzá kell tenni, hogy mivel ez egy egyszeri kiadás alapvetően, mármint a plusz pénz, így aztán az finanszírozható. Úgyhogy meg tudjuk oldani ezt a dolgot, és az egészségügyi beszállítónak vannak további jó hírei is. Úgyhogy nézzük is ezeket a dolgokat, mármint a reformmal kapcsolatban. Az egynapos műtétek, ugye a következő témakörünk, az egészségügyi beszállító ismerősömnek az a tapasztalata, hogy az egynapos műtétekre a továbbképzéseket rendszerint ingyen adják a gyártók, miután az egészségügy megvette a gépet. De ezeknek a használata egyébként is nagyrészt egyedül megtanulható, mármint az orvosok számára. És csak néhány kiemelt orvos számára kell pénzt elkülöníteni külföldi továbbképzésekre. Az eszközök árában a továbbképzés ára rendszerint benne van. Hát ugye ebben ugye az a jó hír, hogy az előző 6 részben még azzal számoltunk, hogy ez esetleg nagyon magas költség lesz az orvosoknak a továbbképzése az egynapos műtétekre, de az EU beszállító mondta, hogy szerencsére szó sincs ilyenről, sőt maguk az egynapos műtéti eszközök is sokkal olcsóbbak, mint azt eredetileg számoltuk. Úgyhogy azt, hogy az egészségügynek plusz pénzt kell adnunk a zöld energiás dolgokra, az így bőven belefér, mert így viszont az egynapos műtétekre átállása vártnál sokkal olcsóbb. Úgyhogy ez egy igazi jó hír a reform számára. És akkor nézzük az utolsó témakörünket, mára az ötletfogadás az egészségügyben. Rémhírek elleni szakmai fellépés. Az egészségügyi szakmának rá kellene állítania, és rá is kell állítani egy pár orvost külön az ötletfogadásra és a kamuhírekre, hogy tisztázni lehessen hivatalosan is, hogy mi az, ami jó ötlet, és mi az, ami álhír, kik a szélhámosok. Már csak azért is, mert a betegek sokan sok pénzt költenek kuruzslókra, közben a valódi gyógyszereket mellőzik. A szélhámosok ezrei élnek meg az egészségügyi hazugságokból, ha valakit az EU megvádol a fentiekkel, akkor, tehát hogy álhírt terjeszt, vagy kamugyógyszereket készít, akkor be kell hívni az illetőt, meg kell hallgatni, a meghallgatás nyilvános kell legyen a neten közvetítve. Ha kiderül, hogy jó az ötlete, akkor már is fejlődött az orvostudomány, ha kiderül, hogy kamu, akkor ezt végre szakmailag, nyilvánosan tisztázza a szakma. Tehát ugye egy aktuális példa a dologgal kapcsolatban, ami ugye az álhírek kategóriában van. Ugye, ami legutóbb óriási pánikot keltett, ráadásul konkrétan egy nemzetközi szintű pánikot, amit a sajtó előadott. Ugye az egészségügyben, ugye a koronavírus a témánk, az egészségügyben, ha valakitről azt állítják, hogy koronavírus halott, ugye az azt jelenti, hogy a koronavírus az elsődleges halálozási ok. A médiában a koronavírus halott jelentése, hogy a halottban koronavírust találtak. Ugye az a különbség, hogyha valaki elsődlegesen ebbe halt meg, akkor a koronavírus halottak száma extrémen alacsony. Ha viszont azt nézzük, hogy a halottban koronavírust találtak, de nem elsődleges halálozási ok, abban az esetben, hogyha a média féle állítást vesszük alapul, akkor a koronavírusban nagyon sok ember halt bele. Ha az orvosi állítást vesszük alapul, akkor a koronavírusban jóval kevesebb ember halt bele. És a sajtó az a helyzet, hogy szabadon trollkodhat. Szabadon trollkodhat a sajtó, mert a magyarországi egészségügy jelen pillanatban nem áll készen arra, hogy például egy ilyen sajtómanipuláció ellen fellépjen, tehát hogy a sajtó mondjuk azt állítja, hogy ha valakiben koronavírus találtak, akkor ő koronavírus halott. Tehát, hogy mármint, hogy egy halottban. Tehát ez így nem igaz. Orvosilag ez elfogadhatatlan állítás, amit a sajtó csinál. Ők ezt megcsinálják, a magyarországi egészségügy meg mindenre csak annyit tud mondani, hogy egyetértenek, meg hogy nem értenek egyet. Szóval ez így nem működik,
kell az egészségügynek amellett, hogy megválasztják az egészségügyi alkalmazottak az egészségügy vezetőjét, emellett kell egy ilyen ötletfogadási hivatal, vagy egy ötletfogadási részleg az egészségügyön belül, és ami egyben foglalkozik azzal, hogy például a sajtóban a betegségekkel, bármilyen betegséggel kapcsolatban milyen állítások jelennek meg, és hogy például ebben az esetben legalább kiadnak egy egységes közleményt, amiben közlik azt, például, hogy a koronavírus halottnak csak azt lehet nyilvánítani, aki elsődlegesen ebbe halt bele. Tehát nem az volt, hogy szívrohama volt, meghalt, koronavírust is találtak a szervezetében, és a sajtó már is bejelentette, hogy koronavírus halott, hanem igenis ez ugye szakmaiatlan állítás, és az egészségügynek az ilyen dolgok ellen is fel kell lépnie, természetesen a számtalan kamugyógyszer ellen is, de azt, hogy melyik kamugyógyszer és melyik nem, az egészségügynek készen kell állnia ezeket bevizsgáltatni. Már csak azért is, mert nagyon sok beteg használ ilyeneket, és nagyon nagy kérdés, hogy mi az, ami működik, meg mi az, ami nem működik. És erre mindig az a mismásoló válasz az egészségügy részéről, hogy hát nincs bevizsgálva, hát vizsgáljátok be. Úgyhogy ez a helyzet, a koronavírus meghatározása, meg az egyéb részletekkel kapcsolatban szintén beteszek egy linket az angol nyelvű Wikipédiáról, ami egy védett Wikipédia oldal, és a koronavírussal foglalkozik, hogy annak több leágazása van, ebből több az emberek között is veszélyes tud lenni, nem csak egy egységes koronavírus van, tehát ugye ennek részei vannak, úgyhogy meg típusai. A COVID-19 csak valójában egy a sok közül, és nem az egyetlen, és hát azt, hogy pontosan mire is teszteltek embereket, ugye ezzel kapcsolatban is a magyarországi egészségügy nem sok mindent tudott mondani, pedig hát igazából ez nagyon-nagyon nagy kérdés, hogy melyik koronavírusra, mert vannak olyan koronavírus típusok, amik egy tüsztentésen kívül más problémát nem okoznak. És szinte mindannyian voltunk már koronavírusosak, mi emberi lények, csak hát eddig nem teszteltek ilyenre, meg nem volt belőle pánik. Úgyhogy az egészségügynek ez a másik alapvető feladata, hogy azonnal tisztázza azt nyilvánosan, hogy mit jelent egy adott betegséggel kapcsolatos kifejezés, hogy koronavírus, annak milyen részei vannak, milyen leágazásai vannak, mire tesztelik ezt az egészet, mert ez sajnos nem derült ki. Ezek után a politikailag kinevezett tisztségek egyébként megszűnnek az egészségügyben, ha megválasztanak minket, utána az országos tiszti főorvost és mindenkit az egészségügy alkalmazottai választják meg, vagy az egészségügy alkalmazottai által megválasztott országos vezető választja meg, tehát ezek után nem a politikának az emberei ücsörögnek ott, akikkel kapcsolatban láthatóan számtalan szakmai kritika merült fel, de hát ez ezért van, és ezért adunk önkormányzatiságot többek között az egészségügynek is, mert ez teremti meg a szakmai színvonalat. Hát nagyon köszönöm, hogy megnézték a mai adásunkat, és hát köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!